113 éve született Herceg János író, műfordító, akadémikus. Zomborban amellett, hogy az idei évben is megemlékeznek a jeles évfordulóról, a Herceg János irodalmi díj nyertesének nevét is bejelentették. Herceg János tisztelői a zombori Szent Rókus katolikus temetőben gyűltek össze, hogy megemlékezzenek az író születésének 113. évfordulójáról. Dr. Siling István, nyugalmazott egyetemi tanár, Herceg Jánoshoz fűződő személyes élményeit is felelevenítette. Herceg Jánost mi, hupuszinaiak, külön ismerjük, és különleges tisztelet övezi nálunk a faluban, ugyanis a II. Világháború alatt ő sok hupuszinai embert megmentett attól, hogy az isterbáci eseményeknek a részese legyen. Ezért bármikor megjelent János bácsi, mi így hívtuk, a faluban, akkor például a színpadon, ugye valamilyen rendezvényen, akkor azonnal taps fogadta, nem is kellett, hogy bármit is mondjon. Tehát ezt már gyerekkoromban megtanultam, hogy itt ezt az embert, ezt az íróembert valamiért becsülik, és nekem is illik becsülni. Hagyomány, hogy e napon hozzák nyilvánosságra a Herceg János irodalmi díj várományosának nevét is. Ebben az évben a Fekete József irodalomkritikus író, illetve dr. Siling István nyelvész néprajzkutató, és jó magam költő a zsűri elnöke által kiválasztott díjazott Lovas Ildikó író, szerkesztő, kritikus, műfordító. Fekete József úgy fogalmazott, hogy már kezdetekkor lehetett érezni Lovas Ildikónál, hogy felvállalja az íróságát, felvállalja az elődöket, Kosztolányit, Csád Gézát, és felvállalja Szabadka múltját és jelenét is. A megemlékezés végén a politikai pártok, művelődési szervezetek és civil egyesülések képviselői helyezték el a hála virágait az író sírján.